Beszéljünk az egyik kedvenc egészséges rákcsálnivalómról, a kesudióról. Ezek a vese alakú magvak egyszerűnek tűnhetnek, de sokkal több van bennük, mint elsőre gondolnánk. Eredetileg Dél-Amerikából származnak. Mára a kesudió ismert és népszerű az egész világon. A legnagyobb mennyiség Indiából és Vietnámból érkezik. Egy kesudiófának akár 5 évbe is telhet, mire először terem, szóval türelmesnek kell lenni egy ilyen nassolnivalóért. A kesudió igazi táplálkozási erőmű. Már 100 g is ad egy adag növényi fehérjét, egészséges zsírokat és rostot. Tele van B-vitaminokkal, E-vitaminnal, K-vitaminnal, magnéziummal, rézzel, vassal is. Miért jó ez a kombináció? Több energiát, erősebb immunrendszert és boldogabb idegeket és izmokat is jelent. És mi a helyzet a szíveddel? A kesudió ebben is segíthet. Telítetlen zsírjaiknak köszönhetően ugyanaz a fajta, ami az olívaolajban is megtalálható, a rendszeres nassolás támogathatja az egészséges koleszterin szintet és javíthatja a szív jólétét. Van-e elegendő magnézium a kesudióban? Az a szövetségesed a stabil vércukorszinthez, a jobb koncentrációhoz és még a szellemi fáradtság csökkentéséhez is. Igen, ezek a diók segíthetnek átvészelni egy zsúfolt munkanapot vagy egy késő esti tanulást. Íme egy érdekesség. Annak ellenére, hogy gazdag egészséges zsírokban, a kesudió valójában segíthet a súlykontrollban. Annyira laktatóak, hogy már egy marék is elegendő és csökkentheti a sóvárgást. Persze a mértékletesség kulcsfontosságú, a kesudió kalóriadús, ezért naponta egy kis marékra törekedj. A kesudió szuper sokoldalú is. Titkos tipp. Szórt salátákba, készíts belőle krémes kesudiótejet, vagy használd alapként finom vegán szószokhoz. Csak ne felejtsd el légmentesen záródó edényben, hűvös és száraz helyen tárolni, hogy hónapokig friss és ropogós maradjon. Szóval, legközelebb, ha okos nassolnivalót keresel, nyúlj a kesudióhoz. Finom, tápláló, és talán a kedvenc rákcsálnivalóddá válik. Próbáld ki, meglepődhetsz, mennyire megszereted majd.